Sziasztok, Eszti vagyok. Jelenleg Új-Zélandon élek egy egyéves Working Holiday vízummal. Az előző videóban az érkezésem utáni első heteket mutattam be nektek, a lakóautóvásárlás menetét és az első kalandokat. Ebben a videóban pedig a regleni mézes heteimről szeretnék nektek mesélni. Ha még nem hallottatok volna Reglenről, ne csodálkozzatok. Szörfös berkekben ugyan nagyon híres, de egyébként egy apró kisvárosról van szó. Vulkanikus eredetű, hosszú, fekete homokos tengerpartjairól és szörfözésre kiválóan alkalmas, hosszú, akár több száz méter hosszan megtörő hullámairól híres. Annyira, hogy szerepelt az 1966-os The Endless Summer című szörf dokumentumfilmben, és ezen kívül 1998-ban egy szörfvilágbajnokságot is rendeztek itt. Olyan jelentős szörfparadicsom a helyiek számára is, hogy még ebben az évben meg is alakult itt Új-Zéland egyetlen szörfakadémiája, ahol a szörföt, mint sportot nagyon magas szinten oktatják iskolai keretek között, tehetséges és nagyon eltökélt diákoknak. És hogy miért ragadtam itt hetekre? Reglenben nem csak sokat szörföztem, de rengeteg finom tortát is ettem. Kirándultam és kipróbáltam valamit, amiről sose hittem volna, hogy egyszer sikerül rávenni magam. Már az érkezésem napján beleszerettem a helybe. 7 ágra sütött a nap, és rengetegen szörföztek a világhíres regleni hullámokon. Manu Bay lett számomra az egyik happy place, egy boldog hely, ahol valahogy mindig vigaszra leltem, ami segített átlendülni a nehéz napokon, mintha odaérve egyszer csak kisütött volna a nap a fejem felett. Akkor is, amikor az eget felhők takarták. Ugyanis annak ellenére, hogy látszólag semmi gondom a világon, hiszen ha az ember utazik, akkor állandóan boldog, nem? Igenis vannak időszakok, amikor szomorúnak, magányosnak vagy reményvesztettnek érzem magamat. De Reglen valahogy sosem hagyta, hogy rosszul érezzem magam nála. Bár úgy terveztem, hogy körülbelül csak egy, maximum 2 hetet maradok, mégis nagyjából az egész májust itt töltöttem. Igazából az történt, hogy megláttam az ország egyik legjobb kávézójában a torta süti forró csoki kínálatot, és eltökéltem, hogy addig maradok, amíg az összes finomságot ki nem próbálom. Ez majdnem így is lett. Ha kíváncsiak vagytok, hogy végül mi csábított el onnan, akkor iratkozzatok fel a csatornára, hogy le ne maradjatok a következő gyönyörű helyekről. Annyira elkapott a szörfláz, hogy vettem is egy használt szörfdeszkát. $100. A bérlés 2 órára $30 volt, úgyhogy már 3-4 alkalom után is megérte a befektetés. Ezen kívül nagyon ügyesen ingyen szereztem egy nagyon használt neoprén ruhát, ami ugyan jó vastag, de elég sok rajta a szakadás, de a célnak éppen megfelelt, úgyhogy én nagyon hálásan átvettem a lánytól, aki odaadta nekem. Azt nem mondanám, hogy május végére igazi szörfbajnok lettem, de nagyon élveztem a vízben lenni. Már az is megnyugtatással tölt el, hogy a szörfdeszkán hasalva ringatózok a hullámokon. Egyébként a szörfözés nagyon addiktív, ha egyszer elkezded, akkor nagyon nehéz abba hagyni. Nagyon könnyen rá lehet kattani, és igazából a mostani helyre is azért jöttem, mert itt is jókat lehet szörfözni. Reglen környékén jókat lehet kirándulni is, itt található például az eddigi egyik kedvenc vízesésem, a Bridal Veil vízesés, amely 55 méter magasról bazaltszikláról zuhan alá. Ezek a bazaltsziklák körülbelül 2,57 millió évvel ezelőtt egy közeli kürtő kitörésekor keletkeztek. A környék egy másik emblematikus természeti képződménye a Karioi hegy, amely egy 2,4 millió éves kialudt stratovulkán 8 kilométerre Reglentől. A hegy csúcsa 756 méterrel fekszik a tengerszint felett, úgyhogy azt hinnétek, hogy ezt milyen könnyű megmászni, de a túra megerőltetőbb, mint azt gondolnád. Én biztos vagyok benne, hogy fel tudtam volna mászni a csúcsra, de nem akartam. Igazából körülbelül csak fél útig kirándultam el egy nagyon szép kilátóig. Úgy gondoltam, hogy a csúcs nem éri meg a befektetett energiát. A kilátóból is nagyon szép rálátást nyílt a környékre. De ha arra jártok és megmásztátok a hegyet, akkor kérlek, írjatok meg kommentben, hogy milyen volt, és nyugodtan küldjetek a kilátásról képet. A környék vulkanikus eredetének más ékes bizonyítékai a Reglen közelében található parti homokdűnék. Mivel a part és a homokdűnék homokja vasban nagyon gazdag, ezért többször fontolóra vették, hogy elkezdjenek itt bányászkodni. Viszont Reglenben nagyon erős a környezetvédelmi aktivizmus, és nagyon próbálnak vigyázni a természeti kincseikre. Úgyhogy én úgy tudom, hogy egyelőre még nem történt meg a homokdűnék vastartalmának kibányászása. A vulkáni tevékenység egyik nagyon érdekes és szórakoztató eredménye a már előző videóban is említett forróvizes strandok kialakulása. Új-Zélandon ugyanis van néhány olyan strand, ahol, hogyha apály idején, illetve az azt megelőző és az azt követő 2 órás időablakban az ember elkezd ásni a homokban, a víz közelében, akkor, ha szerencséje van és jó helyen ás le, akkor találhat forróvizes forrásokat. Így némi ásással ki tud alakítani magának egy ilyen kis mini természetes jacuzzit.
Ez akkor nagyon szórakoztató, hogyha az ember tudja, hogy nagyjából merre kell ásni, vagy legalább van valamilyen ötlete, és hogyha nem egyedül ás természetesen. Úgyhogy ha ilyen helyre készültök, akkor lehetőleg ne csak egy, hanem inkább 2 ásót vigyetek magatokkal. Az előző videóban már említettem egy ilyen strandot a Coromandel-félszigeten. Ugyanott nem jártunk szerencsével, mert amikor ott jártunk, akkor éjszaka volt apály, és nem is nagyon tudtuk, hogy merre ássunk. Viszont szerencsére Reglen környékén is van egy ilyen strand, úgyhogy kaptam az élettel egy második esélyt. Amikor egy szintén utazó ismerősömmel elmentünk erre a partra, akkor szerencsére volt ott néhány helyi lány, akik már megásták a saját vermüket, és akik segítettek nekünk találni hasonló melegvizes területeket. Ha a környéken jártok, akkor nagyon ajánlom nektek ezt a strandot. A pontos helyszínt megtaláljátok a videó alatti leírásban. A már említett Karioi hegy a kiránduláson, túrázáson kívül számos más izgalmas kalandra csábítja az embert, ilyen például a canyoning. Ez egy Európában is nagyon népszerű, izgalmas, szabadidős tevékenység, amely végül is arról szól, hogy az ember vastag neoprénruhába öltözve valamilyen látványos, gyönyörű kanyonban, voltaképpen a vízben, a köveken csúszik-mászik, vízeséseken mászik le, fel, ugrál, alámerül mindenféle természetes medencékbe, természetes csúszdákon csúszik le, szóval egy ilyen kalandos úton jut el a túra kiindulási pontjától a végpontjáig. Sajnos Reglenben sem volt mindig jó az idő. Az egyik ilyen szürkés, esős, felhős napon az egyik utazóval elhatároztuk, hogy teszünk egy kirándulást a nem túl messze fekvő Rotorua környékére. Egy Waiatapu nevű aktív geotermikus területet szemeltünk ki, amelynek a neve maori nyelven azt jelenti szent vizek. Ez a terület az északi sziget hatalmas, most is aktív vulkáni zónájában fekszik, ásványi anyagokban gazdag, gyakran színes hőforrások, gőzkilövellések, iszapvulkánok és gejzírek tarkítják. A kedvenc helyem azonban egy Kerosene Creek, azaz Kerosene folyó nevű kellemes melegvízű folyó volt, ahová a belépés teljesen ingyenes. Az egyetlen nehézség, hogy egy néhány kilométer hosszú földúton kell elkocsikázni a parkolóig, ami tele van kátyúkkal. Ez a hely valami mennyei volt, tényleg. Az ember egy állandóan melegvízű folyóban fürödhet, ameddig csak akar, gyönyörű buja-zöld növényzettel körülvéve már-már dzsungeli környezetben. A kis vízesések közelében pedig amolyan természetes jacuzzi alakul ki. Na és mégis hol aludtam Reglenben egy teljes hónapon át? Ahogy azt az előző videóból megtudhattátok, én Oaklandbe érve vettem egy lakóautót. Na de ez nem úgy működik, hogy az ember ott alszik, ahol csak akar. Én Reglenben a helyi bowling klub parkolójában töltöttem a legtöbb éjszakát. Itt ugyanis éjszakánként megengedett a Freedom Camping, vagyis a vadcamping. Ilyen helyek után különböző applikációkon tudtak keresni, például a Campermate vagy a Wikicamps nagyon jó erre a célra. Ezen kívül a helyi önkormányzat honlapján is tudjátok ellenőrizni, hogy pontosan hol engedélyezett a Freedom Camping. A Freedom Camping feltételeiről az előző videóban a lakóautóvásárlás kapcsán meséltem. Ha szeretnétek erről a témáról egy kicsit többet tudni, akkor kattintsatok erre a linkre ide a videó jobb felső sarkában. Szerencsére májusban, főleg az északi szigeten elég enyhe az időjárás, sosem süllyedt, még éjjel sem fagy pont alá a hőmérséklet, pedig már közeledik a tél. Általában 10-12 fok volt éjjelente, napközben pedig olyan 15-17 fok, de hogyha sütött a nap, akkor ez jóval melegebbnek tűnt. Ezért én nagyon kényelmesen aludtam a több réteg takaróm alatt. Főleg miután az egyik távozó parkoló szomszédom, akivel jó ismerettségbe kerültem, rám hagyományozta a jó vastag takaróját, mielőtt eladta volna a lakóautóját. Ugyan az én lakóautómban van WC, ezt viszont eddig még nem használtam, igazából csak vészhelyzet esetére tartogatom, ezért én próbálok mindig ott parkolni, ahol a közelben van WC. A Regleni Bowling Club parkolójában ugyan nem volt, de néhány perces sétára a parton volt néhány nagyon tiszta, jól karbantartott, ingyenes közvécé. Az új-zélandi közvécéket ne úgy képzeljétek el, mint a magyar közvécéket. Tényleg nagyon tisztán vannak tartva, és rendszeresen takarítják. Ez az ébredés utáni néhány perces séta nekem őszintén szólva néha kihívást jelentett. Ha ismeritek azt az érzést, hogy ébredés után egyből WC-re kell mennetek, egyből, akkor tudjátok, miről beszélek. A WC-hez vezető út viszont általában gyönyörű volt, a felkelő nap fényeiben az apály nagyon szép színekben ragyogott. Na és mégis hol zuhanyoztam egy teljes hónapig. Voltak éppen nagy részt a tengerben fürödtem, tehát a szörfözés egyben a fürdést is jelentette számomra, illetve utána a parton a zuhany alatt lemostam magamról a sós vizet, és nagyjából ennyi. Viszont egy idő után nagyon hiányzott, hogy meleg zuhanyt tudjak venni, és egy jó nagy konyha, ahol kényelmesen lehet sütni-főzni. Ezért jelentkeztem egy családhoz, akiknek a kölyök kutyájára kellett vigyáznom pár napig, amíg ők Ausztráliában nyaraltak. Cserébe ezt a pár napot a házukban tölthettem, a hálószobában aludhattam, használhattam a konyhát, a fürdőszobát, mindenféle felszerelést. Ez a house sitting vagy pet sitting, amiről szintén az előző videóban meséltem egy kicsit részletesebben. A Regleni
regleni kutyaszitterkedős élményeim hatására megfogadtam, hogy nem vigyázok többé végtelen mozgásigényű, neveletlen kölyök kutyára. Erre nem itt vagyok megint egy nagyra nőtt tinédzserrel, akivel állandóan foglalkozni kell. Erről a kölyökről beszélek itt. Természetesen nem kirándultam vagy szörföztem minden áldott nap reglemben. Volt, hogy csak henyéltem a tengerparton, néztem a szörfösöket, élveztem a napsütést, néha tornáztam kicsit, vagy főztem valami egyszerűt az autóban. Reglemben szerencsére a relaxációra is nagyon sok lehetőség adódik. Ez különösen fontos egy szörfözéssel vagy kirándulással, tehát valami aktív tevékenységgel teli nap után. Nagyon jó kis szauna működik például a Soulscape nevű, nagyon hangulatos, nagyon menő kempinghelyen, szálláshelyen. Itt heti többször tartanak szeánszokat, én 2-szer is voltam, de szívesen mentem volna többször is, ha nem lettem volna éppen munkanélküli, aki a lakóautójában lakik. A szauna szeánszok között pedig nem csak hidegvizes zuhanyt, hanem jegesvizes fürdőt is tudtok venni. Én tudom, hogy ez a jegesvizes fürdőzés mostanában nagyon népszerű, én viszont soha nem tudtam volna elképzelni, hogy valaha sikerül rávennem magamat, hogy megmártozzak egy jeges vízzel teli jégszekrényben, amiben hatalmas jégdarabkák úszkálnak. De az egyik szaunázás alkalmával úgy döntöttem, hogy kellőképpen felhevült testemnek jót fog tenni egy kis jegesvizes fürdőzés. És nagy meglepetésemre így is volt. Úgy éreztem magam, mint aki újjászületett. Ti kipróbáltátok már a jegesvizes merülést? Írjátok meg kommentben, és azt is, hogy hány perc vagy hány másodperc a rekordotok. Én biztos, hogy nem bírtam 10 másodpercnél tovább. Egy örökké valóságnak tűnt, de valószínűleg csak 5 másodpercig bírtam a vízben. Úgyhogy reglemben napközben nagyon jól el lehet tölteni az időt. Az igazi kihívás inkább az, hogy este mit csináljon az ember, főleg, hogyha egy lakóautóban alszik, ráadásul egyedül. Én azonban szívesen eljártam a város körülbelül egyetlen pubjába, ami eléggé népszerű volt. Általában minden napra szerveztek valamilyen programot, vagy minden napnak megvolt a maga tematikája. Hogyha volt társaságom, akkor szívesen biliárdoztam, de olyan is volt, hogy egyedül mentem el a pubba, desszertet enni, és a kocsma kvíz kérdésein egyedül gondolkodni. Így teltek tehát a regleni boldog idők. Én ezt a várost mindenkinek nagyon ajánlom, különösen, hogyha szerettek szörfözni, vagy egyszerűen ki akarjátok próbálni ezt a sportot. Ha kíváncsiak vagytok, hogy hol töltöm az új-zélandi telet, és szeretnétek gyönyörű új-zélandi tájakat megcsodálni, akkor ne feledkezzetek el feliratkozni a csatornára, illetve kérlek lájkoljátok a videót, és osszátok meg az utazást kedvelő, vagy éppen nem kedvelő ismerőseitek között. Hatalmas köszönet és 1000 hála minden egyes új feliratkozónak. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok reglembe. Várlak titeket a legközelebbi videóban. Legyen nagyon szép napotok. Sziasztok!